Let's recap what you've told us so far, Alan. For the past 13 years, you've been trapped in a nightmare dimension called the Dark Place. Yeah. It's like New York, but it's not New York. And can be reached from the bottom of Cauldron Lake, but it's not really under the lake. And after all this time, you've managed to get out. Yeah. But so has your evil doppelganger. Mr. Scratch? Or is it the Dark Presence? Both. It's interchangeable. He's Scratch when he looks like me, but he can change into this other form. And Scratch, the Dark Presence, wants to rewrite the world in his own image. Which would be in your image. As he looks just like you. And turn the world into a fucking nightmare. During Deerfest, which is scheduled to take place in a couple of days. You got out of the Dark Place by writing a novel, the pages we've been finding. But your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over people, making them crazy, bringing the Dark Place to Bright Falls. Yes, fiction coming in contact with the Dark Place can change reality. The story is coming true, soaking into everything like darkness when night falls. But last time This will be back in 2010. Yes, last time it didn't happen all at once. The story came true bit by bit as it unfolded. And that dark presence was still bound to the lake. I stopped it before it got the ending it wanted. Before it broke free. Based on that, there's still time. Which brings us to your magical light switch. The clicker. Magical doesn't quite cover it. Scratch wants it to bring about his ending. That can't happen. If I can get the clicker, I can send him back to the Dark Place, make all this shit go away. Look, I know it's batshit crazy. My memory is full of holes, and I'm not sure how much I can trust. It's like a half-forgotten dream. Mr. Wake, Alan, we've seen our share of batshit crazy in the past 24 hours. What I want to know is, why am I? Why are we written into the story? I think I saw you. Or a vision of you in the Dark Place. I think you helped me reach out and escape somehow. With that in the story, Scratch would have edited it to get to you. To hurt you. We are all in danger. It's insane. And there's so much of it. És ezzel visszakaptuk az FBI ügynököt, de jó. Have you ever heard of the cult of the tree? Creepy bunch. In the habit of wearing deer masks, performing murder rituals, victims turning into monsters possessed by darkness, possibly inspired by a horror story written by a certain author. Ring any bells? The cult. Yes. Yes. They have the clicker. Micsoda? If the cult has the clicker, does that make them Scratch's followers? How are you so certain they even have the clicker? They could be working for Scratch. I don't remember. It's all confused. Alan, if I'm gonna act on this information, you need to be honest with me. Yeah, of course. Is he confused? Or is he hiding something? Hát... Szerintem talán egy kicsit mindkettő. Mielőtt tovább megyünk ebbe a dologba, gyorsan összefoglalom, hogy mi történt. Na ugye... Ellent ugye most próbálják, Saga meg Casey próbálja őt kikérdezni, hogy mi az ördög történt, és mi a franc történt szegény szerencsétlennel a Sötét Helyen. Ezen a érdekes
érdekes szituációban, amiben el van tűnve 13 éven keresztül, és nagy összességében Ellen úgy gondolja, hogy most is hasonló dolog folyik itt Bright Fallsban, mint 13 évvel ezelőtt, csak a Sötét Erőnek most nincs rá közvetlenül szüksége, hogy Ellen megírja a történetet, ami alapján, aminek segítségével hatalomra tud kerülni, hiszen lemásolta őt Mr. Scratch képébe, és így ő is tud egy sztorit írni, amivel elvileg pár napon belül, mikor ez a Deerfest ünnepség megkezdődik Bright Fallsban, megpróbálja a világot, a mi világunkat, ha jól értem, a saját képére, a saját tetszésének átformálni, azzal, hogy megírta ezt a Initiation nevű történetet. És ez a Cult of the Tree nevű szekta talán Scratchnek a munkáját követi, és azért követik ennyire a sötétséget ők is. És Ellen valamiért úgy emlékszik, hogy náluk van a clicker, az a kis régi lámpakapcsoló, amivel az első játékban le tudta győzni a tó mélyén a sötétséget, amit ugye az édesanyja adott neki régen, hogy ha Ellen fél a sötéttől, akkor csak megnyomja azt a gombot, és az összes félelme eltűnik. És ha már a sötétség is, és ha már a tó mélye, ugye a sötét erő most már nincs odakötve elvileg a tó mélyéhez, mert Mr. Scratch segítségével úgy variálja a világot, meg a sötét helyet, ahogy ő azt szeretné, Ellentől függetlenül. És a Saga arra is kíváncsi volt, hogy ezek a kéziratlapok, amiket találnak itt össze-vissza most Bright Fallsban, ők, tehát Saga és Casey, meg mindenki más, aki Bright Fallsban belekerült frissen ebbe a történetbe, ők hogy az ördögbe kerültek bele. Ellennek a memóriája sajnos nem teljes, minthogyha rengeteg dologra nem emlékezne, amiket a Sötét Helyen átélt. Nem tudom, hogy mikor felejtette el ezeket pontosan. Hány félefajta körforgást kellett megélnie a Sötét Helyen, mire kijutott, és vagy a kijutás okozta ezt az emlékezet kiesést nála. De Ellen emlékszik, hogy néha látta Sagát egy-két látomásában, és úgy gondolja, hogy ő segített neki ezekben a látomásokban, hogy valahogy olyan végkimenetelt, vagy olyan folytatást írni a történetnek, ami alapján végül ki tudott jutni. Viszont emiatt Mr. Scratch is tudja, hogy Saga Anderson és a társai is itt vannak mondjuk úgy a közelben és a történetben, és ezért Mr. Scratch megpróbálja úgy manipulálni a sztorit, hogy tudjon nekik ártani. Szóval elképzelhető, hogy ezért találkozunk most már mi is Sagaként, meg Caseyként a Sötét Erővel, Nightingale-lel, meg ezekkel a megszállásokkal. Ami szar. Röviden tömören, ami szar. Szegény Ellen. Wow. Wowie. De szereztünk ennek hála jó sok nyomot, plusz a profilingot tudjuk használni most már Ellen elméjén is. Nézzük csak. Wake. Scratch. Wake has a double. Mr. Scratch. Where is he now? A cloud of wrath wears my face. The dark place in your place. Scratching out my body of work. Scratch is here. In Washington. He's hunting Wake. Ja, Scratch viseli elvileg Ellennek az arcát, de Scratch valójában a Ellen dühének és közben a Sötét Erőnek is a megtestesülése, és itt van valahol Washingtonban, és elvileg vadászik Wake-re. Scratch looks just like Wake. Why? Don't wake up the dreamer if your life is a dream. I swam to the shore, but the water is rising. Wake and Scratch are clearly connected. Maybe Scratch got out because Wake did. Or vice versa. Aha, és valószínűleg azért nem találkozott vele eddig, idézőjelben személy szerint senki, mert Scratch is most jutott ki elvileg a Sötét Helyről Wake-kel együtt, szóval ki tudja, talán most itt ólálkodik valahol a környéken. Wake said the cult has the clicker. How does he know? The writer is the reader. The next chapter, the next chapter, the next chapter. Keep the pages safe, the dark shining of the words. Wake is hiding pages. That's how he knows the cult has the clicker.
Oké, Wake elvileg kéziratlapokat rejteget, és ezért tudja, hogy a szektánál van a clicker. Elvileg. Nagyon bizarr volt, ahogy a játék rázummolt erre a kitömött szarvasfejre, ahogy megemlítettük, mielőtt megemlítettük volna Wake-nek a szektát. Szük csak. Tudok most fegyvert fejleszteni? Nem, mert még nincs elég oldalcafatkám ahhoz, hogy tudjam Saga fegyvereit fejleszteni. Viszont a caseboard, itt csak tudok valamit csinálni. Aha, cases. The story. 15 darabom is van. Ellen Wake interjúja. Wake just gave us a lot of information. But this clicker seems like a good place to start. If we find that, then we find the cult. Szuper. Wake rengeteg információt adott számunkra, és ha megtaláljuk a szektát, akkor előre megtaláljuk ezt a clicker nevű lámpakapcsolót is, amiről beszélt. Can't say I understand all this, but if Wake is telling the truth, then his magic light switch is the most tangible lead. Let's start there. Nem állítom, hogy mindent értek ebből, de ha Wake igazat mond, akkor ez a varázslatos villanykapcsoló az egyik legjobb nyom, amin elindulhatunk. Szóval kezdjük ezt el. Hol van a clicker? Wake. The cult of the tree is in possession of the clicker. Oké, már eddig is kutattunk a szekta után. 2 legyet üthetünk egy csapásra. Nincs. Elfogytak a nyomaim? Oké, cases. The story. The story. The pages we've been finding are from a horror story called Return, written by Alan Wake. And the contents of this book are coming true. Why couldn't it have been a romance? Oké, szóval az oldalak, amiket találtunk, az egy történet, amit a visszatérésnek címzett meg Alan Wake. Wake wrote a book in the dark place called Return. Scratch edited it into a horror story. The story events are slowly coming true. Szóval Wake írt a Sötét Helyen egy könyvet, aminek az a címe, hogy a visszatérés. Scratch pedig beleírt egy-két szerkesztést, amivel egy horror történettel alakította az egészet. Ennek a történetnek az eseményei pedig szépen lassan valósággá válnak. How does the story change reality? Rules? Hogyan változtatja meg a történet a valóságot? Mik a szabályok? There is an entity inside the dark place called the dark presence. Van egy entitás a sötét helyen, amit a sötét jelenlétnek hívnak. Wake 13 éven keresztül csapdába volt esve a sötét helyen. Fiction coming into contact with dark place has the power to change reality. Wake azt állítja, hogy a fikció, ami kapcsolatba lép a sötét hellyel, annak megvan az ereje ahhoz, hogy megváltoztassa a valóságot. A történet megváltoztatja a valóságot szépen lassaskán részletről részletre. A folyamat megállíthatatlan, és mondjuk úgy, hogy folyamatos. Some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, the page called this area an overlap. Aha. Egy másik furcsa létsíkon a sötét hely összeolvadt a miénkkel, és ezt hívjuk átfedésnek. For later. Többi az későbbre. Dark place. Pont. Find evidence. Wake szerint a sötét jelenlét, a sötét erő olykor manifestálódni tud. De hogyan és miért? Dark presence?
Scratch és a sötét erő megkülönböztethetetlenek egymástól, azt mondja. Azt mondja Wake. When the dark presence looks like Wake, it goes by the name Scratch. An evil twin is a bit convenient. I'll keep an eye on it. Oké, amikor a sötét erő úgy néz ki, mint Wake, akkor Scratchnek nevezi magát. Egy gonosz ikertestvér hogy is mondjam, nem véletlen ebből a szempontból, figyelnem kell majd rá. Oké, a lámpafény úgy néz ki, hogy meg tudja gyengíteni az elragadottakat. Wake in the form of Scratch. In the form of Scratch, the Dark Presence editing's Wake story wants to turn the world into a fucking nightmare. Wake azt állítja, hogy Scratch formájában a sötét erő átírja Wake történetét, és az egész világot egy kibaszott rémálommá akarja formálni. Okay, well, I obviously can't let that happen. Oké, ezt nem engedhetem. Fiction coming into contact with the dark place. Nem? Oké. Storage changes reality bit by bit. The process is gradual. Aha. Jó, úgy néz ki, hogy ezeket ide kell pakolnom. Nem? Jó. Pedig lesz itt bőven nyom is, elvileg 2 meg is van nekünk, hogyha jól látom a kifestést. Itt is lesz még valami számunkra. Wake was in another world at that entire time. Igen. Wake egy tök más helyen volt egész végig 13 éven keresztül. The overlap, az átfedés. The page describes the overlap being related to the dark place where Wake was. Ez a kéziratlap azt mondja, hogy az átfedés egy olyan hely, ami hasonló ahhoz, ahol Wake is volt. I entered the Cauldron Lake overlap by reciting the poem. Igen, Sagának sikerült is ebbe a Cauldron a tói átfedésbe belépnie azzal, hogy egy verset visszamondott, és Nightingale szívét felajánlotta a boszorkánynak. Ugyan lépj be az átfedésbe. The poem was about a local legend, a witch's lost heart, about terror. Ez a vers pedig egy helyi legendáról szólt, egy boszorkány szívéről és a terrorról. Oh. Talk to someone. Oké. Mit tudtam odarakni? So, whatever you write in the dark place becomes reality. It can't be that simple. Szóval bármit is írsz meg a sötét helyen, az valósággá válik? Ez nem lehet ennyire egyszerű. Szuper. Ez azt jelenti, hogy a valóság megváltozásának a hatása nem azonnali, szóval még mindig van időnk ezt helyrehozni. Ó. How to stop the story. Kaptunk egy új fonalat. Wake must get the clicker before Scratch. With it, the story can be changed and Scratch will be sent back to the dark place. Wake azt mondja, hogy muszáj Scratch előtt visszaszereznünk a clickert a szektától, mert azzal meg lehet változtatni a történetet, és Scratchet vissza lehet küldeni a sötét helyre. A magical light switch. Where do I even start with that? Egy varázslatos lámpakapcsoló mégis mi a fenét csináljak ezzel? Hogy kezdjük azt el? That only gives us 2 days to stop this. 2 napunk maradt hátra, hogy megállítsuk a történet valósággá válását. Ó, szar. És még mindig van 3 nyomom, amit fel tudnék használni.
Oké. Fény és a sötét jelenlét. It would make sense that light is effective against the dark presence too. Egyértelmű lenne, vagyis észszerű lenne az, hogy a fény hatásos a sötét erő ellen. Inside a bright light, Saga felt safe, like nothing could hurt her there. A jól megvilágított területek biztonságosak a sötét erő és az elragadottak ellen. Jó, és akkor maradt még egy utolsó nyomom, de ezt csak később tudom felhasználni valamire. Még nem most. És oké. Egyelőre ezt akkor kimaxoltuk. Nézzük csak. Aha, igen, most szembesítetném ellent azzal, hogy rejteget még plusz kéziratlapokat. Okay, Mr. Wake, I know you have more pages of the manuscript on you. You don't understand how vital these pages are. They're the only way I can know what's coming. You're not the only one trying to solve this. This is our job. Okay. Here. Now, this is all I have. Be careful with them. Igen, Wake-nél volt pár oldal összehajtogatva. Azt mondja, ezek az oldalak nagyon fontosak, mert csak azok alapján tudja kikövetkeztetni, mi fog történni. És Saga pedig mondta neki, hogy igen, nem csak te próbálsz rájönni ezekre a dolgok alakulására, ez számunkra is fontos, szóval létszi, add már ide. Ő meg odaadta. At the outskirts of Watery, Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time, in the hands of the cult of the tree. A cultist stared at her. She drew her weapon. Oh! Érdekes. Nézzük csak. Returns 3 local guard the trailer. Standing inside the trailer at the outskirts of Watery, Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time, in the hands of the cult of the tree. Her mind reeled from what the horror story was now claiming about her. Her life, her past. She didn't accept it. She stepped out of the trailer. She needed air. But she wasn't alone. A cultist stared at her from behind a deer mask. She drew her weapon, shouted, ran after him. Oké. Egy közeli helyen, egy lakókocsiban fogjuk elvileg Sagaként meglátni ezt a lámpakapcsolót, de egy szektás elvileg megpróbál vele megszökni. Yikes. The Trail of the Cult. Aha. Egy Watery nevű helynek a közelében lesz majd ez. The cult of the tree has the clicker Wake told me about. They're a part of all this. Wake villanykapcsolója a szekta birtokában van, valahol egy Watery nevű hely közelében. Egy lakókocsiban, ha jól értem. A trailer near Watery, huh? Good place to start. Okay, trailer. Find evidence. It's all on the page. The clicker, the cult. Okay, I'll head to Watery and find this trailer. Casey, you stay here and keep an eye on Mr. Wake. Got it. No, you need me there. No dice, pal. This is an FBI investigation, and I don't see a badge on that flannel. Oh! Innentől kezdve tudsz váltani ellen és Saga története között a... Via the bucket in the janitor's break room. Hogyha használod a vödröt a takarító... A takarító szobájában, mondjuk így. Feel free to play in whatever order you choose. Oh. Itt tudunk váltani? Aha, igen. Itt van kilögybölődve ez a ocsmány folyadék. Itt tudok tárgyakat tárolni. Ez micsoda? Lantern Charm. Adds one charge to Saga's flashlight. Oh. Tényleg Sagának vannak ilyen kis különleges dolgai, hogy a maximum életerőt tud növelni ezekkel a kulcstartókkal, és most már a zseblámpánk is erősebb.
Ati and the janitors. Charms has various benefits. Equip them by placing them in the charm slots. Okay. Switch reality. Mesélj még pár dolgot ezekről az You oldalakról. wrote these pages in the dark place. So why are we finding them here? I think I wrote them up. I remember writing an endless amount of pages. When this happened before, the pages were being sent from the dark place to help me. Maybe the same thing is happening here. That's all for now, Mr. Wake. Thank you for your cooperation. És 3 kitűzőnk lehet. Oké, na ugye az első játékban Ellen a Sötét Helyről kapta ezeket a kéziratlapokat, mert ugye... Mert a költő ott próbált neki segíteni, hogy küldte neki a kéziratlapokat a Sötét Helyről lent a tó mélyéről. The Mile High Strangler case. Proud of that one. És Ellen úgy gondolja, hogy talán most is valami hasonló dolog történik. Certificate of Meritorious Achievement to Agent. Certificate of Meritorious Achievement to Agent Saga Anderson. Supervisory Special Agent. Aki kapott egy kitüntetést azért, mert egy ügyet kurva jól megoldott. Na nézzük, csak van még egy nyom, amit felrakhatunk a caseboardra, The Cult of the Tree-ről. He remembers writing many pages while in the dark place. Emlékszik arra, hogy rengeteg oldalt írt a könyvéből, mi alatt a Sötét Helyen volt, és szektások lehet, hogy Scratch követői, végül is náluk van a clicker. Think. Oké. Think. Keep trying. Próbálkozom, igen. Egy pillanat, itt még egy nyom hiányzik. Itt is. Ó. Aha. Writing part of the ritual. If Wake is the origin of the pages, then no cult connection, unless the cult is working with Scratch. Oké, hogyha Wake-től származnak ezek az oldalok, akkor lehet, hogy nincs is kapcsolata a szektával, ha csak a szekta nem Scratch-el dolgozik. Doesn't look right. Nem. Oh. Cult working for and with someone. Why work for Scratch? What does the cult get out of it? Miért akarna a szekta Scratch-el dolgozni? Nekik ez miért jó? Hogy felbugyog mindig ez a sötét folyadék, amikor bejövünk ide. Kipróbálom milyen, amikor ez történik.
És akkor szegény szerencsétlennel visszakerülünk ide. Return. I didn't remember writing it, but it felt familiar. Important. I had to find it. Visszatértünk akkor a Sötét Helyre egy valóságváltás során. És Ellen azt mondja, hogy látta a címét az utolsó kéziratlapnak, amit a kezében tartott. Visszatérés volt a címe, és meg kell találnia azt a kéziratlapot. The plot board was empty again. I needed a new draft, back at the beginning, but closer to my goal. Oh. Nézzük csak, a storyboard megint üres volt, és újra el kell kezdenünk dolgozni rajta. Első rész, énekelünk a mélyszárlás. Wow! The last draft of initiation had brought me to my writer's room, but not the one where I was writing now. A different reality, a different time. Az utolsó piszkozata a beavatásnak visszahozott engem az írószobájába, de nem oda, ahol én most írok. Egy másik valóság, vagy egy másik időben lehet ez? I had died in the end, again. The dark presence had killed me, but something had changed now. My memories of what had happened were not eaten away. A történet végén megint meghaltam, a sötét erő megölt engem, de valami most más volt, mert az emlékeim megmaradtak. There had been another manuscript there. The title page read Return. Had I written it, but then forgotten about it? It felt important. It was important. Amikor utoljára végkel játszottunk és bejöttünk az írószobájába, akkor láttuk saját magunkat talán egy pisztoly és ebből tátongani a fejünkön, és aztán minthogyha a sötét erő elcsípte volna őt. Nem is tudom. Szóval volt itt még egy kéziratlap. A címe az volt a visszatérés. Én írtam volna, de aztán megfeledkeztem volna róla. Fontosnak érződött, mert fontos is volt. És van itt 3 jegyzet, ami úgy szól, hogy emlékszem, visszatérés, egy körforgás. Ó, és megint a talkshow-ban vagyunk. Ó. Legalábbis úgy látom. Ilyenkor ezek a Words of Power fejlesztések, aha, megmaradtak. Oké. Ha megpróbálok kimenni az ajtón, ami lehetetlen, oké. Akkor gondolom le kell ülnünk írni. Write a new draft of initiation to reach Parliament Tower using another murder site. Scratch was reaching out from the dark place to get Alice. She was out, but still in danger. I was back, and I hadn't forgotten. I knew how this worked now. I could take control, no more surprises. What demons he wrestles with in the dark hours of the night. Together with our house band, the divine old gods of Asgard, we have created something very special. The song is called Herald of Darkness, but I like to call this next segment the story of the journey of Alan Wake, the musical. We just do what we always do. We'll chat, but instead of talking, we'll sing it.
És hogyha akarnék, itt vissza tudok menni Saga Andersonhoz. A játék elvileg hagyja is, hogy olyan sorrendben játszom, amilyen sorrendben szeretném ezt a kettő sztori vonalat, ami nagyon menő. It was locked from the other side. Sokat hallottam már a játék ezen részéről, és most úgy örülök, hogy mi is ide értünk. And sheltered with mama's pretty stories and your own made-up fury. And mama gave me a magic clicker. Well, yes, I think it's true and fair to say. Of chilling thrillers of hard-boiled killers became bestsellers. It was all too much, I had to get away.
But there is more to it than meets the eye. I never meant for it to ruin my life that way. You just say you lived a jaded lie. Dark shades could never save the day. So sad, but true.
That was interesting. Ez egy szóra. A vision. Such a dark place, am I trapped in here? Is this real? I cannot remember. There was a manuscript, it held a key. A vicious cycle I must not surrender to. Echo scenes to seek out again and again until I figure it out to bring this song to its end. You have to find your way out to bring this song to its end. Is there any way out to bring this song to its end? And I thought this place couldn't get any stranger. Champion of light, herald of darkness, lost in the champion of light. Catchy, right? Herald of darkness, lost in the This time we wanted to do something. I was back. And I hadn't forgotten. I knew how this worked now. I could take control, no more surprises.
and chilling thrillers of hard-boiled killers became bestsellers. It was all too much, I had to get away. But there is more to it than meets the eye. I never meant for it to ruin my life that way. Just say you lived a jaded lie. Dark shades could never save the day. So sad, but true. Catchy, right?